Cégünk a Passzerpin Nyomda 1996. februárjában alakult, mint családi vállalkozás. Ezt a formát a mai napig megtartottuk. Ennek az az érdekessége, hogy például Ausztriában a vállalkozások 80%-a családi vállalkozás, és ebből kifolyólag sokkal barátibb és közvetlenebb a kapcsolat partnereinkkel. A nyomda fő tevékenysége a szórólap tervezési és gyártás, digitális és offset technológiával, valamint doboz, címke és csomagolóipari termékek tervezése és gyártása. Jelen pillanatban nagy hangsúlyt fektetünk a dobozok gyártására, a dobozokat tervezzük, nyomtatjuk, speciálisan felületkezeljük lakokkal és speciális effektlakokkal, mat és fényes fóliával. Igény esetén prégelünk is, valamint stancolunk és ragasztunk is. A dobozkészítésnél, illetve a csomagolóipari termékeknél nagyon fontos a vizuális kommunikáció. A késztermékeket egységcsomagolva szállítjuk partnereinknek belföldön és külföldön egyaránt. Munkánkat rugalmas, költséghatékonyan, precízen végezzük, partnereink legnagyobb megelégedésére. Reméljük Önöket is a közeljövőben partnereink között tudhatjuk.